Szia! Devin vagyok. Fúj, nagyon örvendek. Csinálj csak, ne zavartasd magad! Mesélj, Devin, mire fel ez a nagy zokogás? Én vagyok az egyetlen, akit nem hívtak meg az idei éves mumpic zenei és táncmaratonra. Ezen nem csak mumpicok vehetnek részt. Én is mumpic vagyok. Hirtelen megnőttem, így mumpic föld összes mumpica rajtam nevetett, amiért ilyen idétlenül kinyúlt szolos lettem. Ezért aztán eljöttem, és többé nem is megyek vissza. Nyugi, Devin, nem ám akárki előtt sírt. Aki előtt bőgtél, az az erdő királya. Tudod, hogy hozok ezt helyre? Nem, de ismerek valakit, aki igen. Készülj egy gyorslabdára! Héka! Hát, úgy tűnik, ismét mi nyertünk Dorotival. Na persze, a te társad nem hozza vissza folyton a labdát, ha elütötted. Látni se akarom ezt többé. Au, óvatosabban! Gondolom, ez itt a tiéd. Segítségre van szükségem. Az erdőben összefutottam egy mumpiccal. Az erdőben egy mumpiccal? De hisz ma van a mumpic zenei és táncmaraton. Minden mumpic földi otropja. De találtam egy mumpicot, akit nem engedtek be a mulatságra, és emiatt most nagyon szomorú. Ó, szegény. Segítenünk kell neki. Smaragdcipelők, vigyetek a smaragd erdőbe. Hé, hey, látta valaki Devint? Szia, Devin! Elbújtál? Miért nem jössz elő, kis öreg? Közi, hogy kicsinek neveztél? Ó, szent bádog! Jó magas! Ő lehet a legmagasabb mumpic. Az vagyok, ezért a mumpicok nem barátkoznak velem, amiért ilyen... mit is mondtam, mi vagyok? Idétlenül kinyúlt szolos. Igen, ez az! Idétlenül kinyúlt szolos. Nem is értem, miért kérdeztem. De nem voltál mindig ekkora? Nem. Valójában teljesen normális méretű mumpic voltam, amíg a 14. szülinapomon felébredtem. Kinyúlva! Jaj, miért vagyok ilyen? Kibotorkáltam a faluba, és mondjuk úgy, hogy a többiek nem voltak kedvesek. Főleg Randall. Randall pláne durva volt, és nem kedves. Milyen odafent a légnyomás, colos? Később megmutatom, amikor áttáncolok rajtad, mint egy szőnyegen a mumpis zenei és táncmaratonon. Igaz is, te nem jöhetsz a maratonra, Devin. Az mumpicoknak van, nem pedig idétlenül kinyílt colosoknak. Szép volt! Hát ezért nem megyek oda-vissza soha többet. Legalább az erdő állatai kedvesek velem. Segítenünk kell, Devinen. Olyan rossz érzésem van valahogy, annyira nem néz ki mumpicnak. Attól még segíthetünk rajta. Devin, megértem, hogy szomorú vagy, de ne keseredj el azért, mert más vagy. Teljesen kívülállóként érkeztem Ószföldire. Nem ismertem senkit, és más voltam. De ez a másság különböztetett meg a többiektől. És most Maragdváros hercegnője vagyok. Kívülállónak éreztem magam, mert azt hittem, nincs eszem. Most meg én vagyok Ószfölden legokosabb lakója. Hogy őszinte legyek, azt hittem, teljesen üres vagyok belül. De kiderült, hogy nekem van a legnagyobb szívem. Egykor én voltam a félős, rettegő gyáva oroszlán. Most meg én vagyok az erdő királya. Habár még most is fél mindentől. Jó érzés nevetni. Nem tudtam, hogy másnak lenni jó is lehet. Csak mutasd meg, hogy mi lakik benned. De hogyan? Nos, úgy tudod megmutatni a mumpicoknak, hogy közéjük való vagy, hogy visszamegy a mumpic zenei és táncmaratonra, és lesöpröd a parketről rendőt. Örülök, hogy segíteni akartok, de én nem tudok táncolni. Kivéve, ha gyakorolunk, akkor te leszel a valaha egy legjobb táncos mumpic. Igen, igazad lehet, hogy mi?